Rossz ajtó! Rossz ajtó! Ez a város nem jó hallucinogéneknek. Szélsőséges vibrációk vettek körül minket. Végre eljutottunk a szobáig, de a kulcs nem nyitotta az ajtót. Ezek a rohadékok kicserélték az árat, haver. Már is? Biztos a szobát is átkutatták. Úristen, végünk! Maradjunk! Megszakítani! Jók vagyunk. Sokkal jobb. Honnan van ez? Ez laszerdáé. Ja, igen, gondoltam, szükségünk lehet rá. Minek? Minek? Mert azzal felmehetünk és kicsinálhatjuk az ágyából, érted? Miért nem hagyjuk békén a nyomorultat? Azt mondta, korán lefekszik. Tudtam. Megcsakliszta a nőmet, ember! Úgy érted azt a kis szőke végét a tévétől? Na, francba. Gondolt, hogy a berált? Persze, röhögjél csak! Röhögfehérek, mindegyformák vagytok! Röhögfehérek, mindegyformák vagytok! Jézus, Gonzó, hol szerezted azt a nagy pengét? A szobapincér küldte fel. Igen, valamivel el kellett vágnom a vonalakat, ember. Vonalakat? Milyen vonalakat? Pedig egy se nőtt a sivatagban. Ez a rohadt varangyos béka. Tudtam, hogy égre kell tennem. Most már az övé lett. Elcsakliszta a babámat, igen. Emlékeztem a csajra. Volt egy kis összetűzésünk vele a liftben.